Kis Dániel első versét az általános iskola megkezdésekor írta. Ezek az első szárnypróbálgatások szülőfalujában, a Dusnoki Alkotók Társulatának magazinjában jelentek meg. Eleinte nem szerette megmutatni munkáit, de mára már fontosnak tartja, hogy mondani valója eljusson az emberekhez. Akkor maga nálam a versírás egy teljesen más funkciót töltött be. Régebben tényleg egy ilyen naplószerű dolog volt, egy ilyen kis rejtett napló, amiben így elbújthattam a kis gondolataimat, érzéseimet. Most már szeretnék szólni valakihez, és szerintem ez egy kicsit azt is jelenti, hogy tovább léptem ebben egy szintet, hogy most már merem és akarom is megmutatni másoknak. Lassan 2 éve, hogy Dani megismerkedett a slam poetryvel. Ez a nehezen definiálható, de egyre népszerűbb jelenség kissé eltér a hagyományos versírástól, hiszen nem csupán egy irodalmi műfajt, hanem előadói versenyt is jelent, tehát a slam szövegek csak is szóban és leginkább élőben váltják ki a kellő hatást. 2014. szeptemberében itt Szegeden léptem föl először versenyi keretben, ekkor helyezést még nem értem el, de mindenképpen egy meghatározó élmény volt számomra, és a továbbiakban igyekeztem egy más stílust is kipróbálni és fejleszteni magam, és nem adtam fel, és próbálkoztam, és úgy látom, hogy ez működik. Szóval a versírással ellentétben, ahol az ember, vagy legalábbis én magamnak írtam, itt most már tényleg emberekhez szóltam, és láttam a reakciójukat, és ez egy hatalmas motivációt adott abban, hogy én írjak, és hogy alkossak, és mindenképpen szerettem volna ezt a vonalat továbbvinni, hiszen mindig is szerettem emberekkel foglalkozni, beszélgetni, megosztani a gondolatainkat, és a slam poetry ez egy tökéletes dolog erre. Míg mondjuk, hogy a versírással nem nagyon tudtam volna tovább lépni, vagyis hogy tovább tudtam volna, de nem olyan szinteken, addig a slam poetry egy sokkal nyitottabb világ, vagy legalábbis nekem úgy tűnt számomra, és ez igazából tényleg így működött, és még a mai napig működik is. Dani a Kiskunmajsai Dózsa György szakközépiskola média tagozatos diákja volt. Mégis sikerült neki összeegyeztetni a tanulást és a havonta megrendezett szegedi slam poetry versenyeken való részvételt, amelyre népes szurkolótábora is rendszeresen elkísérte. Nekem volt egy olyan szerencsém, hogy a tanáraim nagyon támogatóak voltak ezzel kapcsolatban, hiszen látták az eredményét, hogy mire képes a slam poetry, és a végén gyakorlatilag már az volt, hogy külön buszokat szerveztem a slam poetry eseményekre havonta egyszer, és 20-25 diákkal jöttünk át havonta tanári kísérettel, és ők is kíváncsiak voltak, és megnézték. Szóval úgy gondolom, hogy ez mindenképpen egy olyan dolog volt, amit nem, hogy úgy gondolták, hogy ez felesleges, vagy nem jó, hanem még támogattak is, és ezúton is köszönöm nekik, hogy erre lehetőségem nyílt, hiszen így nem csak saját részre tudtam közvetíteni, vagy nem csak én tudtam elmenni a slam poetryre, hanem másoknak is tudtam közvetíteni ezt a műfajt és a műfaj szépségeit. Időnként vele is megesik, hogy szeretne írni egy új verset vagy szöveget, de ihlet hiányában ez mégsem sikerül. Ilyenkor úgy dönt, hogy nem erőlteti az írást, ezzel is megőrizve a későbbiekben elkészült munkájának hitelességét. Úgy is vagyok a slammel, hogy nem szeretem erőltetni. Egy időben volt olyan, hogyha jött egy verseny, akkor szerettem volna írni rá egy szöveget, és addig ültem, ameddig nem tudtam egy szöveget írni. Ezt most már egy kicsit felhagytam, és tényleg csak akkor írok szöveget, hogyha úgy érzem, hogy szeretnék valamiről beszélni, hiszen a hitelességét csak így tudja az ember megtartani szerintem a szövegének. Szóval mindig kell egy téma. A legutolsó szövegem, amit most írtam, az úgy született, hogy egy héten keresztül azon gondolkoztam, hogy már szeretnék írni valamiről, és rájöttem, hogy annyira nincs bennem semmi, hogy amiről írhatnék, hogy arról írtam egy szöveget, hogy mennyire semmis állapotnak érzem ezt az egészet. És ez egy őszinte szöveg lett, így úgy gondolom, hogy ennek a szövegnek tényleg az erőssége, hogy őszintén elmondom azt, hogy éppen hogy érzek. És ez a slam poetry alapvetően, szerintem a slam poetry lényege, hogy legyünk egyrészt hitelesek, hiszen akkor tudunk előadni valamit úgy, hogy egy embernek át tudjuk igazán adni azt az érzést. Elsős hallgatóként rengeteg motivációt halmozott fel magának, és a továbbiakban is szeretne mind a versírással, mind a slam poetryvel tevékenyen foglalkozni. A közeljövőben a slam poetryvel mindenképp az a célom, hogy ezt Szeged szinten, illetve majd lehet, hogy nagyobb területeken is, de Szegeden mindenképpen szeretnék tovább együttműködni a Slam Poetry Szegeddel, hiszen egy nagyon jó célt képviselünk szerintem ezzel az egésszel, és mellette meg nagyon is élvezem. Alapvetően ezek most a céljaim, ameddig itt vagyok Szegeden, és az utána, hogy mi lesz, azt még nem tudom, de mindenképpen valamilyen formában szeretnék ezzel foglalkozni, és persze a versekkel is.
A lelkem szélcsendben pihen a szárítón, és ez szinte idill, hogy nem kap bele valami ócska közhely, szinte ámító, hogy a semmi is mennyire valami tud lenni, hogy két gondolat közt is valami kínos csend tud megpihenni, de sajnos nincs jobb. És talán hiányzik, hogy újra kétségbe essek, hogy minden perc szenvedés után még egy percet önfeledten nevessek, de a száj most zárva, a szem lefele tekint, fáj megrázva, a kéz is csak legyint, mintha darabokra lennék szedve. Egy kirakós doboz a szekrény tetején, egy pár évre elfelejtve. A kínos kényelem csendet szül, aminek az elme látja kárát, hogy nem zavarja meg semmi a lázadás, instabil lábain álló megkopott kártyavárát, hogy nem vágyok örjöngeni újra, csak amire van, a semmire, hogy a magas vérnyomásom is szabadságra ment már, nézd a kezed, tedd ide, nem dobog. És ez most jó, hogy csak vagyok, hogy nincsenek kilengések, a mindennapok dramaturgiája, az életlen kiégések, egy alkoholista végtelen elvonója, megbújt szívverésem, a monotonitás metronómja, és ez nem unalom. Csak a hiányérzet hiánya, hónapok után is az utolsó szeretlek, a lelkem elég kihányva, fakú arccal nézem. Most valahogy ez sem hat meg. Passzív fájdalom a légüres térben, mert akárhogy teper a szív, a józanész nyer mindig végérvényben, meg amúgy is mint hiába. Belülről kong most a test, nincs hova szaladnia, mégis szaladna előre homlok egyenest. Vagyok, és még leszek is. Megyek és befoltozom a réseket, hogyha egyszer mégis feltámadna a szél, akkor addigra újra kész legyek.